Október sem múlik el újabb tárlat nélkül a Miskolci galériában. Ceruzarajzok, grafikák és drótszobrok, többek között ezek szerepelnek az Életműrészek című kiállításon, ami Drozsnyik István képzőművész munkáiból válogat. A kiállítás november 5-ig látható, a megnyitón pedig egy másik Drozsnyik alkotás, egy performance is debütált. Ez a képem ebben az évben született, a Miskolci művésztelepen tudtam létrehozni, mert ott volt akkor a tér hozzá, de ez azt jelenti, hogy nem fal, hanem mégis fal is lett volna, igazándiból a falra nem tehető fel, ezért le kellett fektetnem a földre, és ugye ülve négy kézláb centiről centire, létráról fel, létráról le, rohangálva hoztam létre. Ez a harmadik darabja annak a nagy méretű, az ilyen, ennek a mérete egyébként pontosan akarom mondani, azt hiszem, hogy 2 méter 97,5 centi szer 8 méter 10 centi. A címe a honfoglalás, pontosabban honfoglalási toposzok a címe. Tehát gyakorlatilag ugye rajta van a 7 vezér, ugye, ahogy elkezdte sorolni, hogy középen van Árpád, és akkor az összes többi húba, meg kell keresni a 7 vezért, el van rejtve benne, szóval nem biztos, hogy mindenkinek először szemet szúr, oda kell menni, ott van a huba, ott van a kond, és akkor így lehet tovább menni, hogy hol van a többi vezér, és aki akarja, megtalálja a 7 vezér benne, tehát az, és a 7 vezér kalandozása is valahol bele vannak szőve, ebbe a verzióba, ebbe a képbe. Vagy kiül Drozsnyik székébe, én magam ülök benne természetesen, a lelkem ül benne, valamennyi munkába, vagy asztalán kifekszik az asztalán, vagy mi van az asztalán, tehát valamennyi, ha úgy tetszik, Drozsnyik szék, vagy Drozsnyik asztalon, ott meg a képekben is természetesen mindig a művész van maga benne, ezekben is én vagyok benne, az én játékosságom, ahogyan játszok a formákkal, ahogyan játszok az elemekkel, a képi elemekkel, vagy tárgyi elemekkel, tehát gyakorlatilag ez vagyok én, asztal és szék, ha úgy tetszik, és korpusz. A vasak azok ugyanúgy közel vannak hozzám, mint anyag, mint a színeszteruza például, vagy bármi egyéb más, ami tulajdonképpen, amiből tudok valamit létrehozni, legyen az egy eldobott kacat, abból is csinálok egy objektet, vagy valami assemblást, tehát mindenhez hozzányúlok, mindent átalakítok, és mindent beépítek a munkásságomba.
A grafikusi véna ez ugyanúgy megmarad, meg végig is kísér az életembe, és tulajdonképpen a különbség csupán csak annyi, hogy még a grafikusi vénú annak idején, ugye a kezdet-kezdetén, a különböző technikákban úgymond topzódott. A ceruza rajzok azok nem voltak jellemzőek. Ezek tulajdonképpen az utóbbi mondjuk úgy durván, olyan hát nem is tudom, szóval olyan durván 20 év távlatába kell gondolkodni. Szóval azóta vannak egyre súlyosabban jelen a ceruza rajzok, és ezt váltotta, mint előbb utaltam rá, a színes ceruzákat ezt váltotta fel, ugye az a bizonyos fekete-fehérben való gondolkodás, vagy visszatérve ugye az eredeti kiindulási pontra, hogy annak idején fekete-fehérrel kezdtem, és tudok-e még, mondjuk kíváncsi is voltam rá, hogy vajon tudok-e még fekete-fehérben is gondolkodni, nem csak színekkel variálni, és úgy felépíteni egy képet, és megtölteni azt a teret, amit én kitűztem magam, mert legyen az 70x100-as, 50x70-es, legyen az 22 méterszer akárhány méter, ott is látható egy elég hosszú kis rajz, ahogy jövünk fel a lépcsőn, az egy vonalrajz gyakorlatilag. Na most azt el lehet képzelni, valahol a drótszobrok is erre épülnek, és ebből indulnak ki. Azokra a bizonyos skiccekből, hogyha úgy tetszik, vagy térben való gondolkodásból, ami ugye először síkban jelenik meg, utána jelenik meg a térben, lásd ugye a sok-sok szobor. Tehát ott van egy fekete-fehér munka, ami ugye a kedvenceim egyike, mert ugye arról beszélgetünk, hogy melyik a kedvencem. Arról annyit kell tudni, annyi az érdekessége, hogy tulajdonképpen itt, ezen a szent helyen csináltam meg ezt a rajzot, és gyakorlatilag ugye az a féle formarendszer, képi világ jelenik meg rajta, ami a képeken látható és érzékelhető, vagy éppen a szobrokon. Odahaza, 10-akárhány éves lehettem, kis kamaszgyerek, vagy úgy tetszik gyerek, és ezek a rajzok már ugye születtek akkor is, meg kilógtam a sorból, hogy szokták ezt mondani. Summa summarum, szóval elkezdtem színbe is, próbálkoztam magyarul festeni, másolgattam képeket, kimentem a természetbe, tehát plener, és akkor gyakorlatilag ott születtek ezek az első kis színes dolgok, ha nevezzük őket ilyen tájképféléknek. Ez Tokajban egy picit már érettebben, akkor 14 éves lehettem körülbelül, egy picit érettebben jött már vissza ez a ha úgy tetszik, színesebb világ, ez a szín felé való. Utána volt ugye egy nagy marra szünet már, mint a színben. Adóta ez a színvilág, ez csak tobzódik és van, és természetesen megvannak az én tipikus színeim, ugye a kőkemény kékek, a pirosak, a pasztelek, vagy éppen a sárgák. Ezeket mindig vegyítem, ugye, hogy most akkor kicsit lirikusabban és drámaiban, de mivel én nem vagyok lirikus alkat elsősorban, bár a verseknél, hogyha most az írásokat nézzük, akkor abban nagyon-nagyon sok líra van, sőt, az csak líra, zömében inkább líráról, mint drámáról, de én valójában egy drámai alkat vagyok. És tulajdonképpen a képeken úgy gondolom, hogy ez eléggé le is jön.